Amikor leülsz enni a parancsaloddal, arra legyen gondod, ami előtted van, és inkább tedd a kist a torkodra, semmint túlmohó legyél, ne igen áhítasz a csemegére, mert csalfa ital az, hazugság van benne. Ne törd össze magad, hogy meggazdagodjál, a becstelen haszonról mondj le, szemed vetsz rá, már el is tűnt előled, mert olyan szárnyai vannak, mint a sasnak, és fölrepül a levegőikbe. Ne egyél az irig ember ételéből, s ne áhítozz a csemegére. Olyan volna ez, mint vihar a torkának, bár azt mondja, csak egyél és igyál, de azért a szíve nem érez együtt veled. Kiadod a falatot, amit megettél, csak tisztázoltad barátságos szódat. A balgatag fülébe ne beszélj, mert lebecsmérli okos szavaidat. Ne mozdítsd el helyükről, ha ősi mezgéket, ne told be őket az árvák földjére. Mert hatalmas a szószólójuk, ügyükben ő harcol ellened. A szíved legyen nyitva az intelemnek, az okos beszédnek meg a füled. A fiú gyermektől ne sajnáld a feddést, nem hal bele, hogyha bottal vered. Megvered ugjon, míg hozzá bottal, de az alvilágtól megmented életét. Fiam, ha bölcs a szíved, akkor szívemből örülök, és újjong a bensőm, ha azt mondja az ajkat, ami helyes. Ne a bűnösök miatt gerjedjen föl szíved, inkább minden nap az Úr félelmében. Akkor sokkal biztosabb a jövőd, nem szakad vége a reményednek. Figyelj, fiam, és légy bölcs, a szívedet vezest egyenes úton. Ne légy azok között, akik a bort isszák, sem azok között, akik tabzódnak a húsban. Mert az iszákos és tabzódó szegény lesz, és az alulszikony rangyakba öltözik. Hallgass az apádra, aki nemzett téged, és ne vesd meg anyádat azért, mert öreg lett. Igazságod vegyél, de el ne adj soha. Bölcsességet, törvényt és okosságot. Az igaznak apja hangosan újjong majd, a bölcsnek örül a nemzője. Legyen az apádnak öröme benned, és újjongjon, aki a világra szült. Fiam, add nekem a szívedet, útjaim leljenek tetszésre szemedben. A feslet nő aljan, akár a mély verem, s az idegen asszony aljan, mint a szűk kút. Ez is leskelődik, akárcsak a rabló, és a becsapott emberek számát gyarapítja. Ki van tele jajjal, visszaljól, panaszsal. Ők nélkül kinek van sebe, s kinek vörös a szeme? Azoknak, akik késő óráig a bor mellett ülnek, akik fűszeres bort járnak kóstolgatni. Ne nézd,
Milyen piros színben játszik a bal, azt se nézd, hogyan csillog a serlegben, hiszen olyan könnyen megissza az ember, végül aztán megmar, akárcsak a kígyó, és mérget fecskendez, úgy, mint a vipera. Különös dolgokat látnak a szemeid, és a szíved csupa bolondságot beszél. Úgy érzed magad, hogy mély tengeren hányódsz, mintha az árbocrót tetején feküdnél. Ütöttek, de nem fájt, vertek, de semmit sem éreztem. Mikor ébredek föl, újra kérek belőle,